Annyit, illetve a srácok, újra itt vagyok, part 2. Most már megyek haza, mert hát nagyon jót repültem, de semmi nem történt, nem ment át ide, sehova, jaj. Haj, kocsi, bukám is, de amúgy igazából nagyon jó volt. Már most bár így a végén elkezdtem tök jól használni, ez mi? Mi a bánat? Oké, és én megem. Oké. És nagyon jó volt. Egyszerűen nagyon jó volt. És hát nem is tudom, hogy mutassam az arcomat, de még szerintem most nem. Majd egy picit később. Na most menjünk haza, aki nem akar azt nézni, hogy mit pofázok, azaz beszélek. Akkor görgessetek át, vagy görgetni, lapozzatok el. Nekem mindegy. De amúgy nagyon jól éreztem magam. Most azért megyek haza, mert nagyon fázom. Ugye nem hoztam még mindig semmit. Én okos. Tehát amikor megállítottam a videót, látszódott, hogy szerintem vagyis hát mindegy, megyek haza, ennyi. Most egy csajszot megállt, nem tudom, látjátok el, vagy az, nem tudom, hogy ki, de az egy öreg néni. Arcokat persze nem mutatok be. Kutyi. Hám. Ja. De nagyon jó volt. Tehát ha tehetitek, akkor vegyetek egy drónt. Nagyon jó érzés. Jó, nem csak nagyon jó érzés, hanem nagyon jó is. Meg tök jó kis képeket tudsz vele csinálni. Már most itt az öreg néni, inkább itt beszélek bent a dobozba belül. Tehát nagyon jó. Én majd szeretnék venni egy FPV-drónt, de ez még távol van. Az még nem most lesz, és most akarok. Majd ide nyár körül. És az is nagyon jó, hogy drónok mindenféle dolgokat meg tudnak valósítani, amit akarsz. Tehát például bemész egy erdőbe, ha nem akarod, hogy tovább menjél, de a drónnal simán oda tudsz repülni. Úgyhogy, ja, nagyon jó. Először egy játékdrónnal gyakoroljatok, ne egy 100 000-es drónnal. Mert nekem is úgy gyakoroltam ezzel a drónnal, hogy próbálgattam. Jó, bár mondjuk első nap majdnem levágtam az ujjam vele. Elmentem az öreg nénihez. Itt vagyok újra, várjál. Ja. Kocsi, nyam, kocsi. Csí. Kocsi. Tehát nekem nagyon bejön ez. Ez a hobbi. Nagyon szeretek biciklizni, majd ha megjavul a GoPro-m, vennem kell rá új akkumulátort. Nagyon vártam. Meghalt, 4 darab akkumulátora volt. GoPro Hero 3-ason van. Nagyon jó. Csak hát ugye ez nem egy olyan modern, akkor nagyon jó volt, de majd lesznek bringás videóim is. Az még most nem, de majd később igen.
Na, most már visszaértem, úgyhogy sziasztok!